történeti kutatás mindig kérdő és nem kijelentő mondatokkal kezdődik. Tehát különböző kérdéseket teszünk fel, amelyekre aztán megpróbálunk válaszokat találni. A leggyakoribb kérdőszavak például, hogy mi, mikor, ki által, hogyan, és legfőképp miért történt. Vagyis egy történeti kutatás nem úgy kezdődik, hogy először felállítunk egy elméletet, és aztán annak igazolására keresünk forrásokat. Ez nagyon helytelen és félrevezető eljárás lenne. Éppen ellenkezőleg, egy történész a rendelkezésre álló dokumentumok, illetve egyéb források alapján próbál meg következtetéseket levonni, illetve megállapításokat tenni a kutatás tárgyát képező történelmi eseményekről, időszakokról vagy éppen személyekről. Talán egy nyomozói munkához tudnám leginkább hasonlítani ezt a dolgot, amikor a rendelkezésre álló nyomok alapján megpróbáljuk minél pontosabban rekonstruálni az eseményeket. Azt is fontos leszögeznünk, hogy a történész nem bíró. Nem az a dolga, hogy ítéletet mondjon az egyes történelmi szereplők felett. A történész feladata, hogy megpróbálja bemutatni azokat a körülményeket és azokat a szituációkat, amelyek között az adott időszakban az egyes döntések megszülettek. Vagyis egy történésznek nem az utólagosan rendelkezésre álló ismeretekből kell kiindulnia, ugye szokták mondani, hogy utólag mindig okosabb az ember, hanem azt kell felderítenie, hogy az adott időszakban az adott történelmi szereplők milyen információkkal rendelkezhettek, amelyek alapján meghozták a döntéseiket. Tehát a történésznek sohasem szabad a következmények felől megközelíteni egy történeti eseményt, hanem meg kell próbálnia beleképzelnie magát a döntéshozók helyzetébe, és az előzmények vizsgálata alapján rekonstruálni az adott szituációt. Fontos az is, hogy a történész megpróbálja harag és részrehajlás nélkül megközelíteni a kutatás tárgyát. Valamint lényeges, hogy a történelmi eseményeket lehetőség szerint több oldalról is megvizsgálja, és a maguk összetettségében mutassa be. Én ezzel kapcsolatban azt szoktam mondani, hogy a történelem tulajdonképpen emberi történetek sokaságából tevődik össze, és mi emberek nem vagyunk tökéletes lények. Gyakran nem a racionalitás vagy a logika mentén, hanem érzelmeink alapján cselekszünk. És persze mindenkinek megvannak a maga erényei és hibái, jó és rossz döntései, érdemei és adott esetben bűnei. Tehát én úgy gondolom, hogy a történelemben nincs fekete meg fehér, csak szürke létezik. Van világosabb, illetve sötétebb szürke, és a történésznek éppen az a dolga, hogy ezeket az árnyalatokat is megfelelően bemutassa. Ehhez pedig véleményem szerint szükség van egy bizonyos fokú távolságtartásra a kutatási témával szemben, vagyis hogy a történészt lehetőség szerint ne ragadják el az érzelmei, mert ez lett a biztosíték arra, hogy minél elfogulatlanabbul, ideológiáktól mentesen, tényszerűen és elemző módon tudjon egy időszakot vagy egy eseményt értékelni. Ez persze sokszor nem könnyű feladat, de mégis úgy gondolom, hogy erre kell törekedni. Ugyanakkor visszautalnék arra, hogy a történelem tulajdonképpen emberi történetek sokasága, nem lehet olyan törvényszerűségek alapján leírni, mint például a fizikát vagy a matematikát. És éppen emiatt a történésznek azzal is tisztában kell lennie, hogy sajnos az egyes történelmi eseményeket a legalaposabb kutatómunka mellett sem lehet teljesen pontosan megismerni. Hogyan is néznek ki egy történeti kutatásnak a lépései? Ha kiválasztottuk azt az időszakot és témát, amivel szeretnénk foglalkozni, és megvolt a kérdésfelvetés is, akkor célszerű utána nézni, hogy milyen cikkek, tanulmányok, könyvek, egy szóval szakirodalmak állnak rendelkezésre erről. Egyrészt azért, mert érdemes tájékozódni, hogy egyáltalán mennyi és milyen szakirodalmat lehet találni az adott témáról, másrészt a kutatás további irányában is segítséget jelenthet, például arról, hogy hol érdemes források után kutakodni. Ez többnyire nem azt jelenti, hogy 2-3 könyvet elolvasunk és aztán ennyi, hanem ez az esetek többségében több tucat, vagy akár 100-as nagyságrendű kiadványnak az áttanulmányozását foglalja magába. A következő lépés az úgynevezett elsődleges forrásoknak a felkutatása és átvizsgálása. Ez azt jelenti, hogy olyan anyagokat, dokumentumokat, kiadványokat keresünk, amelyek az adott időszakban keletkeztek.
Ezeket többnyire különböző levéltárakban, könyvtárakban, gyűjteményekben, archívumokban lehet fellelni. Az esetek többségében pedig nem is egy helyről, hanem több különböző intézményből lehet ezeket összeszedegetni. Gyakran, főként a gazdag forrásanyaggal rendelkező korszakok esetében ez azt is jelentheti, hogy akár több ezer, vagy éppen több tízezer oldalnyi anyagot kell átnézni. Ha sikeres volt a kutatásunk, akkor egy információhalmaz áll a rendelkezésünkre, amelyből ki kell válogatnunk azokat, amelyek a mi témánk szempontjából lényegesek. Ugyanakkor éppen az is előfordulhat, hogy kevés információt találunk. Ez a probléma elsősorban az olyan időszakok esetében szokott felmerülni, ahol alig vagy egyáltalán nem áll rendelkezésre írásos anyag. Ilyenkor mit tud tenni a történész? Hát megmondja, hogy mi az, amit a rendelkezésre álló kevés forrás alapján meg tudunk állapítani, és mi az, amit nem. És sajnos olyan is előfordulhat, hogy több az, amit nem tudunk, mint amit tudunk. Én úgy gondolom, hogy ilyenkor nagyon fontos, hogy a történész maradjon a tényeknél, és a hiányokat, a hézagokat ne töltse ki sem a fantázia szüleményeivel, sem pedig legendákkal. Másként fogalmazva, a történésznek nem az a dolga, hogy konstruáljon történelmet, hanem hogy rekonstruálja a történeti eseményeket. De most induljunk ki abból az ideális helyzetből, hogy rendelkezésre áll a megfelelő mennyiségű forrás. A kutatás feldolgozási fázisának az egyik legfontosabb eleme a forráselemzés. Mit is jelent ez? A forráselemzés olyan módszereknek az összefoglaló neve, amivel a történész szóra bírja a történelem forrásait. Ennek a munkának az a nehézsége, hogy különbséget kell tennünk az egyes forrástípusok között, hiszen például egy törvényt nem ugyanolyan szempontok alapján kell elemezni, mint például egy újságcikket, vagy egy naplót, vagy egy levelet. A forrás elemzéshez szorosan hozzákapcsolódik a forrás kritika fogalma. A forrás kritika alapvető célja annak a vizsgálata, hogy az adott forrás mennyiben tartalmaz hiteles adatokat, mennyire alkalmas a történeti múlt rekonstruálására. Ezen munka során az írott forrásokkal kapcsolatban először is arra a kérdésre keresünk a választ, hogy ki a forrás szerzője, milyen kapcsolatban állt az által lejegyzett eseményekkel, és esetlegesen a világnézete, a gondolkodásmódja, a műveltsége, vagy éppen a pártállása mennyiben befolyásolhatta az által leírtak hitelességét. Hasonlóan fontos a forrás keletkezési idejének megállapítása, hiszen a történelmi események és lejegyzésük között eltelt idő hossza erősen befolyásolhatja az adatok valóságtartalmát. Minél több idő telik el az adott esemény és a forrás keletkezése között, annál nagyobb eséllyel fordulhatnak elő abban pontatlanságok vagy tévedések. Fontos, sőt elengedhetetlen a forrás keletkezésének a célját tisztázni, hiszen például a tudatosan az utókor számára írt anyagok, például önéletrajzok, visszaemlékezések, általában sokkal jobban torzítják a valóságot, sokkal elfogultabbak, mint az adott időszakban spontán módon keletkezett dokumentumok, mint például határozatok vagy különböző jegyzőkönyvek. Ezzel összefüggésben a történésznek azt a kérdést is fel kell tennie, hogy kinek használhatott az adott forrás, vagyis kinek állhatott érdekében a forrásban szereplő információk esetleges torzítása a valósághoz képest. Gyakorlatilag a forrás kritika segítségével próbáljuk meg elválasztani egymástól a hamis és a valódi forrásokat, illetve kiszűrni az azokban lévő véletlen tévedéseket vagy szándékos torzításokat. Ahhoz pedig, hogy ebben a munkában sikerrel járjunk, szükséges, hogy ugyanarról az eseményről lehetőség szerint több egymástól független forrást is megvizsgáljunk. Ennek az elemző munkának a végső célja, hogy a rendelkezésre álló információk alapján különböző következtetéseket, megállapításokat tehessünk, és szerencsés esetben a kutatás elején feltett kérdésekre is válaszokat találhassunk. Ugyanakkor gyakran az is előfordul, hogy a válaszok mellett, vagy éppen helyett újabb kérdések merülnek fel, újabb kérdésekkel találjuk magunkat szembe. Ekkor kell egy történésznek szembesülnie azzal a közhelynek számító igazsággal, hogy minél több tudással rendelkezünk egy időszakról, annál inkább rájövünk, hogy mennyi mindent nem tudunk róla. Nyilván a kutatásunk eredményeit szeretnénk a nyilvánosság számára is elérhetővé tenni. Ez pedig csak értelmező,
elemző és összegző módon tehetjük meg, hiszen valószínűleg senki, vagy csak nagyon kevesen olvasnának el egy több ezer oldalas tanulmányt. Tehát többnyire összefoglaló jelleggel, a kutatás alapján levonható és forrásokkal alátámasztható megállapításokat tartalmazzák ezek az írások. Mielőtt azonban az eredményeinket széles közönség elé tárnánk, ezeket szükséges a szakmai fórumokon, tehát műhelybeszélgetéseken, konferenciákon, előadásokon, szakmai folyóiratokban, tanulmánykötetekben, szakkönyvekben is bemutatni. Sőt, érdemes már a kutatás közbeni részeredményeket is a történész szakma elé tárni. Ez azért lényeges lépés, mert a kollégáktól érkezhetnek olyan építő jellegű szakmai észrevételek, javaslatok, kérdések vagy hozzászólások, amelyek akár a kutatás további menetére is hatással lehetnek. A publikációk tekintetében, anélkül, hogy a különböző formai követelményekbe belemennék, egy lényeges elemet szeretnék kiemelni, ez pedig a hivatkozás lenne. A hivatkozások többnyire lábjegyzetek vagy végjegyzetek formájában szoktak megjelenni az írásos kiadványokban, és egyrészt azt a célt szolgálják, hogy megjelöljük azokat a dokumentumokat, anyagokat, forrásokat, amelyek alapján a megállapításainkat, következtetéseinket megtesszük. Másrészt, ha idézünk valahonnan, akár szó szerint, akár egy gondolatmenetet átvéve, akkor is hivatkozással kell ellátnunk az adott szövegrészletet. Egy történeti kutatás végső célja, hogy az eredményeket a széles nyilvánosság számára is elérhetővé tegyük. Ezzel kapcsolatban az én személyes véleményem az, hogy ez a feladat, amelyet tudományos ismeretterjesztő tevékenységnek szoktunk nevezni, a történészek számára nem opcionális, tehát nem egy választható lehetőség, hanem kötelesség. Én úgy gondolom, hogy minden történésznek kötelessége az, hogy az új kutatási eredményeket közérthető módon a lehető legszélesebb közönséggel megismertesse. Ez történhet akár tudományos ismeretterjesztő cikkek, könyvek vagy előadások formájában, illetve nekünk történészeknek is haladnunk kell a korral, és az internet, valamint a közösségi média által kínált lehetőségeket is ki kell használnunk az információk átadására. Sőt, mondhatjuk, hogy ez utóbbi az, amelyre egyre nagyobb hangsúlyt kell fektetni. És a legfontosabb végcél pedig az, hogy ezek az eredmények egy idő után az oktatásban is, tehát az egyetemi, középiskolai, valamint általános iskolai tankönyvekben is megjelenjenek. Én úgy gondolom, hogy a történelem megismerése azért fontos, mert ez egy olyan dolog, amely láthatatlanul ugyan, de mindig velünk van. Velünk van a szüleink, a nagyszüleink, a rokonaink, a közösségünk történeteiben, a szokásainkban, a hagyományainkban, a nemzeti ünnepeinkben. Ha kilépünk az utcára, a történelem visszaköszön az épületeinkben, a szobrainkban, vagy éppen a közterületeink elnevezéseiben. A jelenünk a múltból táplálkozik, és a jövőbe vezető utat is csak a múlt alapos ismeretében jelölhetjük ki. A történész feladata az, hogy értelmezze és a jövő szempontjából is hasznosíthatóvá tegye a múlt eseményeiből levonható tanulságokat, mert a történelem önmagában nem tanít meg minket semmire, de kegyetlenül megbüntet, ha nem tanulunk belőle.